Na, mondhatod? Várjál most. Zoltán, mutatkozz be a világnak, az internet folyamának. Megy. Igen, a felvétel elindult. Na, sziasztok, Varga Zoltán vagyok, én vagyok a Facebookon. Eljöttünk egy kicsit iszogatni ide az élvába, mondottuk, hogy csinálok egy kis videót, egészségetekre majd találkozunk. Itt van a barátom, Zsolti. Most, sziasztok, a föld másik oldalon vagyok, Györgyi vagyok, ti nem tudom, hogy honnan vagytok, lányok, de szeretnék veletek ismerkedni. Tudjátok, én Györgyi vagyok, én nem igen tudok külföldül, de ha írtok nekem e-mailre, elfogadom a válaszokat. Tudod, hát mondok két e-mail címet, Dovánszky mybox.hu, a kukacmybox.hu egyik, másik meg Monster Zsolt kukac citromai.hu, mert még mondok egy olyat, hogy Jancsi Zsolt kukac gmail.hu, ezek az e-mail címek a lányok, nekem bármikor írjatok, mert bármikor meg tudok írni, mert én szeretem a érdeklődéseket, amit tudok nekem írni, és én is vissza tudok írni, nyilván lenne segítségem, mint a Zoli, aki tud angolul, meg aki itt kameráz, aki engem fölvesz kamerára, a Posgai Peti, lányok, azok is nyugodtan írhatok, meg a Varga Zolinak is, ők is. Én szeretnék paraván mögött maradni. Lányok, tudjátok, hogy meg fiúk is, mert lehet, hogy fiúk is van, néznek minket, az nem gond, de nem vagyunk most csak buzik, mi csak nőkre hajtunk, de szép nőkre, hölgyeim, és én engemet meg tudtok MSN-en is nézni, MSN címem, Dovánszky kukac, mybox.hu, meg a e-mail címem az ugyanaz, meg a e-mail címem megint ugyanaz, ez a Dovánszky kukac mybox.hu, de a citrom e-mail is el tudtak kérni lányok, mert szeretném a érdeklődőket utánatok, mert szeretnék külföldi lányokat érdeklődni, de nem tudok angolul, meg németül, meg spanyolul, semmit, meg kukot sem, de majd az Zoltát meg kérem arról, hogy segítsen nekem, ha van be tud. Mert lehet, hogy angolul, meg németül tud nekem segíteni, fordítani a cuccos. Jó lányok? Ennyi. Szóval ennyi lenne a történet. Addig a kamerát, most te jössz. Biztos, hogy nem. Mutasd meg magad.